Szevasztok srácok, itt vagyunk, bujócska fogócskázunk éppen, de most elmentek valamerre. Most vele leszek itten, az egyik focis társammal és a legjobb barátommal. De szóval megyünk. Éppen a kis brömbrömbömös gyerek, na, szóval keressük meg őket. Arra mentek, ott vannak. Na szóval látjátok. Szia! Szia! Aki mi van? Bazd meg! Azokat kell elkapnunk. Na menjünk is inkább benne. Utolérre. De akkor hozzad ezt. Hozod. Éppen ez... Mi? Semmi. Akkor hadd menjek ma én. Nem. Bazd. Majd megy csak a kövikörbe. Addig menjünk, de nehéz a széppenséggel őket megtalálni. Forduljunk a másik irányba. Mert én nem vagyok annyira buzeránk, mert tudom már hová mennek. Megkerüljük az egészet. Jó, majd úgyis utolérsz. De elbírod! Na menjünk is. Várjál, majd megcsinálom nekem. Nem kell vigyázz. De bazd meg, akkor nem tudok futni. De Oliver, létszi, fog már. De akkor rakd be előre. De hogy fogjuk? Ide akasszuk rá. Hú, geci. Na, szóval amúgy meg már el kéne indulnunk, mert azok már tudom, hová mennek. Hallod, de nem mondtuk, meddig lehet menni. Szívás. Erre gyere. Amúgy srácok, amúgy meg. Nem tök jól tetszik a Kressz Park, így Ja, gyúj. nagyon jó. Ez kurva jó. Éppenséggel ő bicajja megy, mert az enyémet oda kellett adni a bujóknak. Ja, az egyik barátomnak, aztán így. Ja, voltunk itt a Kressz Park mellett egy kicsit kéziztünk. Ja, kéziztünk, parótunk, kézizzünk, ember. Kurva jó volt. Na, szóval erre. De egyébként én már kinézem belőlük, hogy mit akarnak, érted? Hogy Nem bírok. Nem. jó, hát nem baj. Nem, akkor nem erre vannak. Pedig én azt hittem, hogy erre vannak. Aha, ott is megynek. Itt az árpótban! Ne pattogljál! Srácok, elmenekültek. Nem. Menjél, Loli, utánuk! Menj utánuk! Nem tudom, nagyon fáradt. Tudom, az meg. Nem találjuk, srácok, őket. Forró vissza. Jaj. Hosszabb. Ott vannak, ott mennek. Nem azok. Dehogy nem. Nem. Azok nem azok. Tudom, nem azok már. Ott vannak, ott mennek el. Semmelyik nem az. Mi?
Srácok, ez nem jó. Igazából itt vagy Mohácson. Szóval, akartok, akkor gyertek. Akar ti is jöttek velünk bármit játszani, igazából nagyon jók. Amúgy bocs, hogy ilyen kevés tartalmat rakunk föl, és nem tudjuk. Éppenséggel ez mi? Ez mi? Bazd meg. Ott bazd meg elmentek innen. Akkor körülmennénk utánuk. Már nem tudjuk hol vannak, csak megyünk arra, mert gondoljuk. Igazából most úgyis nem annyira tudjuk a izéket. Fel tudjuk hívni őket. Ja, tényleg hívjuk föl őket. Nem, akkor le kell tenni a live-ot. Tényleg. Hát addig srácok, akkor meg maradjunk. Igazából így írhattok. Értitek így ilyenek. Aztán nem tudjuk most hol vannak, csak így megyünk kamerával. Ja, mert nekem meg lenne a telefonszámot. Valamelyiknek. Bencének. De akkor meg a tiéden live-áljunk. Nem. Miért? Nem engedik meg. Ki? Nekem nem engedik meg. Kik? Apai. Én bármit is tehetek. Minus, maradjuk. Megy. Le kellett egy kicsit tennünk. Mert hát fel kellett hívnunk. És azért le kellett tennünk. De igazából most folytatjuk ugyanúgy. Ja. Szóval már nagyon messze mentek. Már kimentek a területről, de abban is mi hülyék voltunk, már nem mondtuk, hogy meddig lehet menni, és addig nem. Szóval ezt Úgyhogy bebasztuk. szerintem tudom, hova mennek. Kihozzuk a rollered? Kihozzam a rollered? De jó, de akkor nem tudjuk mivel, ha visszavinni. Akkor nekünk kellett volna lenni a BMX-nek. Jaj, ember. Hát nagyon fáradt vagyok. Hát várja akkor. Nem? Mond. Jó, figyeljetek, addig megállítom a live-ot. Cső.